Sziasztok! Üdvözöllek titeket a Táncsics horgásztanyáról. Hunor barátommal egy 12 órás éjszakai horgászatra látogattunk ki tokozni, tokhalazni. Ez a harmadik tokhalkapásunk, az elsőt nem tudtuk megállítani, egy hatalmas tok lehetett. A második az egy 18-as, 17-es, 18-as szibériai tok volt, és most itt a éjfél után pár perccel a harmadik tokhalkapásunk. Pontyot még sajnos nem sikerült fogni, de nem is nagyon meglepő, mert nagyrészt halibuttal is lazadszelettel horgászunk, és kíváncsian várjuk, hogy mi van most a horog végén. Aha. Nem kicsi tokhal van a horog végén. Aki szeretne szép nagy tokhalakat fogni, az nyugodtan látogasson egy a Táncsics horgásztanyára. Nagykállótól egy 4-5 kilométerre található. Szibériai tok van benne, illetve szebb rémei tokok. A legnagyobb 58 kilós, amit fogtak benne. Van még egy 50 feletti. Összesen egy ilyen, hát szerintem ilyen 25-30 darab tok biztos van a tóba. Úgyhogy aki tokot akar fogni, az mindenképpen látogassa meg ezt a tavat. Nem egyszerű megfogni, mély a víz. Van a tónak 3,5, illetve mélyebb pontjai is. Úgyhogy vízközt is úsznak a halak. Hiába kicsi a tó, de meg kell küzdeni minden egyes kapásért. Három etetést alakítottam ki. Egyet ide a part szélére, egy 3 méterre. Egyet szintén jobbra a part szélére. Onnan jött egy tok, illetve egyet a tó közepére, egy bojlis etetést. Az, illetve itt a part széle még nem adott halat. A túloldalról jött ez a mostani tok, amit fárasztok. Egészen a part mellett egy, hát szerintem egy méterre dobhattam. A fél órát követően húzta el. Amit érdekes tudni, a kapása nem húzós kapások voltak, hanem ilyen kisebb belecsippanások, amit követően ráemeltem, és egészen a partig húzva. Lényegében azt hittem, hogy nincs is rajta semmi, vagy egy kisebb tenyérnyi kárász vagy ponty. Valószínűleg ő még nem érezte meg, hogy horgot kapott, horog akadt a szájába, és itt a parttól egy olyan 5 méterre ráébredt, hogy itt már baj van, és azóta történik a fárasztás. Jó erőben vannak nagyon ezek a halak, és megtornázunk az éjszaka. Meg kellett venni ilyen, nem hogy a pontos szúrják. Úgy, jaj de faszom. Farkát egy picit kijebb tudod, úgy. Előrébb a farkát. Jó.
Véget ért számomra az éjszakai horgászat. Összességében 3 halat sikerült partra terelnem. Ebből egy ponty volt, egy ilyen 4 kilós ponty. Volt egy hal, ami igazából szakított, egy tok. Valamint 2 tokot sikerült kifognom. Az egyik 16 kg 80 deka, a másik pedig, amiről majd láthattok fárasztást is, illetve képeket. Ez egy 42 kilós, gyönyörű, hatalmas tokhal volt. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!